Üdvillő módon mindenkinek! És ez nem csak egy hordozható energiaállomás, ez egy balkonszoláris egyben, 2-in-1. Ez mindent is tud, és nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy vajon a valóságban tényleg tudja ezeket a dolgokat, vagy csak odaírták. Hát nincs doboz a dobozban, csak egy kisebb doboz a dobozban. Oscar Only the Brave. Hát ebben csatlakozókat találunk különböző változatokban, és ebben lesz, úgy látom, egy használati utasítás is. Itt van maga a akkucsomag, fent van gyakorlatilag az inverter rész, ami egyébként 2-be szedhető kapásból, ugye gyárilag ez össze van rakva, tehát egyébként nem sokból tart ketté szedni. Egy mozdulattal ketté szedhető, és már külön vihető az inverter rész az akku résztől. Nagyon praktikusan megoldották egyébként, itt van a kommunikációs port, és itt is vannak valami csatlakozások, mondjuk azok csak a súlyt viszik át. Az alapcsomagban tehát megkapjuk magát az akut, az inverter részt, kapunk 2 ilyen gumi papucsot egyébként, ami alatta is van, és természetesen a kábelcsomót. Hát itt úgy látom, hogy van olyan, hogy szivargyújtó, tehát ugye autóba töltéshez. Van itt egy XT60 hengeres átalakító, egy MC4-es, szintén nem XT60-as, mert ez egy ilyen komolyabb valami, és egy sima hálózati kábel. Kapunk itt még hozzá egy ilyen kis Service Manual, és egy Power Max 2400 Pro. Ha nem az alapcsomagot választottuk, akkor további akkucsomaggal tudjuk bővíteni a rendszerünket. Konkrétan ez csak magában egy akkucsomag, semmi egyéb az égvilágon. Ez az úgynevezett BP 2400 Pro Lithium-ion battery, ami egyébként vasfoszfát a valóságban. Tehát ebből az akkuból akár 10 darabot is egymásra pakolhatunk, plusz a 11. lesz a főegységünk. Akár 22 kWh-ig is bővíthetjük a rendszerünket. Az erőmű alján találjuk a címkét, amin rajta van a pontos megnevezés, és a pontos technikai adatok is ezen szerepelnek. Tehát ez az Oscar Power Max 2400 Pro verziója. Nagyon-nagyon fontos, hogy ne keverjük össze a sima verzióval, mert 2 külön dolog alapvetően. Teljes kimenő teljesítmény 2400 watt, AC kimenet 4 konnektoron keresztül 230 volt, 50 vagy 60 Hz, maximum 2400 watt, 2 darab vezeték nélküli töltő, ami 15 wattos darabonként, van 1 darab USB kimenetünk, ami 2,4 amperes, azaz csak 12 wattos, van 3 darab Quick Charge 3-as USB kimenetünk, ami ugye maximum 54 watttal tud tölteni. 2 darab Type-C PD3-as kimenetünk is van, ami összesen 200 watt kimenőt tud. Felelhető még 2 darab DC5521-es, ez a 5,5 mm-szel 2,1 mm-es hengeres csatlakozóra gondol, 12 volton 6 ampere tud, maximum 72 watt kimenővel. Található egy szivargyújtó, ami 12/24 voltos, 10 ampere, tehát maximum 240 wattot tud. A beépített akku az egységbe 44,8 voltos névleges feszültségű, 45 amperórás, 2016 wattórát tud. AC bemenet 210-240 volt, 10 ampere maximum, 50 vagy 60 Hz-en. DC bemenet 12-től 60 voltig, 10 ampere maximum, ez 300 watt maximum, ez a készülék elején található. Napelem oldali bemenet 12 és 60 volt között, 20 ampere maximum, 1200 watt, tehát 1200 wattnyi napelemet lehet rádobni minden probléma nélkül. Működési tartomány -10 és +45 fok között, tölteni 0 és 45 fok között lehet. A készülék talpán található ez a kis gumi, ugye ezt szépen le tudjuk választani, ezáltal hozzáférünk úgymond a csatlakozókhoz, és rá tudjuk illeszteni a pótakura.
hogy ezek ketten összedolgozzanak. A Poutaku adatai 18,4 kg, szintén 44,8 voltos névleges feszültségű, 45 amperórás, 2016 wattóra, bemenő teljesítmény 1400 watt maximum, kimenő teljesítmény 2400 watt maximum. Akkukémia LFP, azaz lítium-vasfoszfát. 3500 ciklus után is plusz 80% felett lesz a kapacitásunk. Nézzük akkor az első indítást. Tehát akkor pár másodpercig nyomva tartjuk a bekapcsoló gombot. Pak 01. El is indult magától a akku is, és akkor itt fenn már mutatja is nekünk, hogy alapvetően 2 akkuval rendelkezünk, tehát egy az alap, plusz egy a bővített. Az akkunk egyébként 58%-on van, a Poutaku 61%-on van a főegység. Nézzük akkor a töltési lehetőségeket. Hát egyrészt ugye lehet hálózatról tölteni, hát az a legegyszerűbb módja a dolgoknak. Lehet szivargyújtóhajzatról tölteni, ezt ugye hátra csatlakoztatjuk a MPPT-be, ami a hátoldalon van a készüléknek, viszont kapunk hozzá egy átalakítót, és akár itt a készülék elején is tudjuk tölteni, viszont itt csak 300 wattot engedélyez nekünk. Viszont kapunk rendes MC4 csatlakozókat, rendes csatlakozóval, ahova akár 1200 wattnyi napelemet is becsatlakoztathatunk. Hát nekem pont van egy ilyen stringem egyébként, ami belefér ebbe a 60 voltos határba. Nézzük akkor a napelemes töltést. Tehát ide a hátuljába csatlakoztatjuk a megfelelő helyre ezt a csatlakozót, és MC4-en fogunk hozzá csatlakoztatni napelemet. Megjelent a kis napelemikon. Azt mondja, hogy ilyen teljesítmény mellett egy ilyen 12 óra, 7 óra, bár még most keresi a munkapontot. Hát elősen naplemente van egyébként, de annak ellenére kapunk 250 watt körüli értéket. Hát így akkor 6 óra, 7 óra lesz ez körülbelül, amíg ez így feltöltődik. Nézzük ezt az USB funkciókat. Tehát elindítjuk magát az USB-t, és akkor nézzük. Hát ez most egy egyszerű töltőkábel, egyszerű telefon, el is kezdett tölteni. Hát hibátlan. Kemény 3 watttal már töltünk. Na jó, hát akkor ugye, hát nézzük, van nekem egy kicsit modernebb telefonom. Ezt akkor már a USB-C-be csatlakoztatom. És akkor adjunk az érzésnek. Ó, itt már gyors töltés van. Kicsit azért már több watttal töltünk. Minek kábelekkel bajlódni, mikor egyszer csak rá kell dobni a telefont. Már ha jó helyezzük el. És el is kezdett tölteni. Nem kell kábelekkel bajlódni. Természetesen ehhez ugye olyan telefonra van szükségünk, ami támogatja a vezeték nélküli töltést. Tehát csak rá kell dobni, és már töltődik is. És egyszerre 2 telefonnak is van helye. Van LED világításunk, ugye hosszan kell megnyomni a LED gombot, és akkor be is indul gyakorlatilag. Ez a gyengébbik fény, ez az erősebbik fény. Itt ugye ilyen villogó, ilyen lassan villogó, gyorsan villogó, és visszaértünk a gyengébbik fényhez, egy ilyen LED csík. Hát nem igazán tudom, hogy demonstráljam, hogy mennyit világít. Igazából nem vakít annyira, a kamerát eléggé elvakítja, de amúgy nyilvánvalóan élhető lenne ez akár, alapvetően hosszan nyomva egyébként kikapcsolható. Mikor melege lesz, azért beindulnak a ventilátorok, de valóban nem annyira hangos egyébként, hogy nagyon zavaró legyen. Egyébként még itt töltögetünk, addig nézhetjük a további funkciókat. Konkrétan középen van egy ilyen Music On-Off funkció, ugye, hogyha ezt bekapcsoljuk, és fogunk egy telefont. Van benne vezeték nélküli hangszóró, kérem szépen. Belépünk gyönyörűségesen a Bluetooth-kába, és ott meg is jelent egyébként, hogy Power Max Pro. Párosítom. És innentől kezdve van... Device paired. Jába, nincs mese. Innentől kezdve van egy vezeték nélküli hangszóróm is. Na játsszunk csak le valami zenét. Valami nem jogdíjasat lehetőleg. Hallassuk, hogy milyen hangerővel tolja. Állítólag egyébként van benne egy 15 wattos lényomó,
és egy 10 wattos cicergő. Bal oldalról szól. Mondjuk csak fel maxra. Maxon azért egy kicsit torzít, de elég hangos ahhoz képest egyébként. Ilyen 80%-os hangerőnél egyébként tökéletes. Hát alapvetően azt kell, hogy mondjam, hogy alapvetően egy átlagember számára én szerintem tökéletes hangzást biztosít. Az egy másik kérdéskör, hogyha mondjuk Retrománia vagy esetleg Ecopityú hallaná ezt meg, lehet, hogy azt mondaná rá, hogy mi ez a tejfölös doboz. De mondom, átlagember számára tök jó hangerőt ad, és szerintem élvezhető minőségben hozza a hangszíneket. Az erőmű rendelkezik 12 voltos kimenetekkel is, konkrétan 2 ilyen tűz csatlakozós változattal, itt 6 ampert lehet ugye maximum vételezni. Van egy mini Andersonunk és egy szivargyújtó csatlakozó is, itt ugye már másabb a szitu, ugyanis láthatjuk, hogy itt most a zöld LED világít, remélem, hogy látszik, mert egy kis fülecske pont letakarja. És ott írja is, hogy 12 volt 10 ampere maximum, alól pedig írja, hogy 24 volt 10 ampere maximum. Konkrétan, ha hosszan megnyomjuk ezt a gombot, akkor át tudjuk állítani 24 voltra, innentől kezdve 24 voltossá változik a szivargyújtó, és a mini Anderson, a tűzcsatlakozók azok maradnak 12 voltosok továbbra is. Az erőműnek van egy applikációja is, ami konkrétan a Smart Life névre hallgat. Nekem ez az applikációm egyébként már megvan, mert egyéb okos konnektorokat is ugyanezzel az applikációval használok, szóval annyi dolgunk van, mindösszesen bekapcsoljuk a Bluetooth-t, és egy ilyen 5 másodpercig nyomva tartjuk, hogy ez elkezdjen villogni. Elindítjuk az applikációnkat. Ugye nyilván itt létre kell hozzunk egyébként egy felhasználói fiókot. Nekem ez már van, úgyhogy nekem nem kell csak a plusz jelre kattintani. Eszköz hozzáadása. És elvileg meg kéne, hogy találja az eszközt. Nem tudom, ezt hosszan megnyomjuk. Aha, igen, hosszan megnyomtam, és ott van PowerMax EU. Akkor azt mondja, hogy szerintem már dolgozik is. És akkor azt mondja, hogy adjuk hozzá a hálózathoz. Jó, adjuk hozzá. Adjuk meg a jelszót, de igaz, hogy itt a LD-hez akarom ugye hozzáadni. Tehát itt beírjuk a Wi-Fi jelszavunkat. És ugye a következőre kattintunk. És most adja hozzáfele lényegében. Tehát innentől kezdve Wi-Fi-n keresztül hozzá tudunk csatlakozni az eszközhöz. Természetesen ugye Bluetooth-on keresztül is, igen, hozzá is van adva, kész. Ugye ezáltal már van még egy eszközünk, nem csak egy okos konnektorunk. Innentől kezdve távolról is hozzáférünk az erőműhöz, amennyiben az a Wi-Fi hatósugarain belül tartózkodik. Hogyha éppen pont visszük magunkkal, mert egy hordozható eszközről beszélünk, akkor pedig Bluetooth-on keresztül tudunk közvetlen hozzá csatlakozni. Jelen esetben ugye 100%-ra vagyunk töltve, és akkor így most tudunk kapcsolgatni mindenféle dolgot, például bekapcsolni az AC-t, meg a DC-t, az USB-t, ezeket kikapcsolni természetesen. Ugye a beállításokban gondolom hozzáférünk itt több dologhoz. Ugye elsősorban van itt a csipogás, amit be tudunk állítani, a hőmérsékletnek az egységét, amit Celsiusra van most állítva, Morse code milyen legyen, charging, discharging settings, na mondjuk ez már érdekesebb dolog. Itt be tudjuk állítani, hogy meddig töltsön fel a készülék, most 100%-ra van egyébként állítva, és ugye egyen lejjebb pedig azt meg tudjuk adni, hogy meddig merüljön le, maradjunk csak most a 0 és a 100% között. Slow charging limit power,
Cook Power, ez érdekesen van fordítva, 1400 watt, ez a maximumra van téve, tehát még azt is be tudjuk határozni, hogy akkor a hálózatból mennyivel töltsön, tehát ezt a csúszkát, hogyha én itten szépen elkezdem elhúzni, akkor be tudom állítani mondjuk csak 600 wattal vagy 500 wattal töltsön ugye hálózatból. Jelen esetben ezt nyugodtan felvetjük 1400-ra, főleg, hogy rendelkezünk pótakkumulátorral. Főmenüben hozzáférünk egyébként a Screen Timeouthoz, az 10 percre van állítva per pillanat. Hát ez maradhat így, de egyébként beállíthatjuk folyamatosra is. AC Standby Time Always On, tehát nem kapcsol ki csak akkor, hogyha lemerül az akku, vagy ha mi kikapcsoljuk, de itt idejűintervallumot is tudunk neki megadni. És akkor Battery Pack Details, Extra Battery 1-2, 100%-on van mind a kettő, hát nyilván az egyik a pótakú, a másik ugye a egységünk. A gyártó azt ígéri egyébként, hogy bármilyen háztartási készüléket hozzá csatlakoztathatunk, tehát nem csak azt ígéri, hogy színuszos, hanem hogy nyugodtan mehet róla minden. Hát akkor, ha nyugodtan mehet róla minden, és már így fel vagyunk szerelkezve, hát van itt egy adag mosnivaló. Nézzük már meg, esetleg csinálhatnánk egy szárítást is, ugyanazzal a töltéssel természetesen mindent logolva, hogy pontosan hány wattórát vettünk már ki belőle. Jelen pillanatban egyébként 100%-on vagyunk elvileg, de mindjárt kiderítjük. Ott van 100%. Ez még nullát mutat, de majd mindjárt felébred. 100%-on vagyunk. És akkor kíváncsi vagyok, hogy hány százalék energiánk marad, amikor lemegy egy mosásprogram, egy szárítóprogram, egy mosogatógép, illetve 3 gépet kibírja szolgálni, vagy nem. Igazából ez itt az igazi kérdés. Na akkor azt mondjuk neki, hogy AC on, és akkor itt van ez a láthatatlan villanyóra. Fú, de rosszul látszik. 0,4 kWh van benne, ezt valahogy kinullázzuk legelőször is. Villanyóra kinullázva, és akkor adjunk az érzésnek. Hú, ez a kábel, ez azt olyan jó hosszú, hogy odébb kell hozzám egy kicsit az erőművet. Hát én remélem, hogy látszik belőle valami. Per pillanat 1,4 watt a felvételünk. Ő nem is mutat semmit. Lényegi kör, hogy játsszál, öcsém. Meg is kezdte itt a vizet inni. Talán még látszik is belőle valami. És akkor... Hát még mindösszesen 7 watt, hát még csak egy szolenoid megy. Ezt már tudjuk egyébként, hogy 1800 watt körül fogyaszt, szóval hát minden probléma nélkül kiszolgálja majdnem bármi. Még egy 2 kW-ra képes inverter is. 1700 körül van magában a fűtőszál, és akkor amikor elindul a motor, akkor ez az E900-at is érinti. Na, hát ott van az. Na, és akkor szépen mérjük itt a kilovattórákat is, meg mindent is. Na de, emellett nem kell mellette állni. Nyugodtan végezheti a dolgát. Egy óra múlva visszajövök, és már számokkal tudunk távozni. Illetve nem távozunk, csak át kell pakolni, és ott majd gyönyörűségesen majd mérjünk ott is egyet. Na, úgy néz ki, hogy egy programunk le is ment. Ha lássuk, mivel végeztünk. Azt mondja, hogy 89%, 90%, hát elég furcsa egyébként, hogy dupla kapacitásból is ugyanannyi fogyott, mint a nem duplából. Na de lássuk a számokat. 0,381 kWh. Ha ezt kerekítenénk 400 Wh-ra, akkor végül is 10%-a fogyott el a 4 kWh-nak. Nagyjából helyesen mutat, de furcsa, hogy a százalék az valahogy nem jön össze. Na de pakoljunk át, azt nézzük meg ezt a szárítógépet, csak azért is. Átpakoltunk a Teslába, most a Teslával megyünk tovább. Tekerjük be ezt valahova már? Azt be van tekerve. Akkor indítsd el, hogy valamit csinálja. Mindegy, nekem, hogy mennyi, nem számít. A lényeg az, hogy indul a Tesla. Maszkot most nem visztük magunkkal. Ez egy ilyen hőszivattyús valami. Szépen papál ilyen 260 watt körül. Ilyen keveset eszik. Milyen takarékos gépek vannak itt.
hozok mellé mindjárt valami hősösit, vagy valami, hogy terheljük már be rendesen. Szerintem sok villany ez egy háztartásban. 240, hadd nézzük, van meddő. 0,92, még meddő se nagyon van. Hát ez nagyon takarékos holmi. 229,2 volt, stabilan. Alig 1,1 ampere, hát mi az? Ja, most kezd menni egyébként 500 watt. Gyakorlatilag egy klímával ér fel a fogyasztásra. Na, akkor ez is hadd menjen egy kicsit. Szerintem ez is meg fog annyit tenni, mint a mosógép, de majd meglátjuk. Úgy néz ki, hogy végzett a gépezet. Hát lássuk, hogy hanyadán állunk. Ez azért papált rendesen. 63%-ra leszippantotta. Nem semmi. 1,2, hát majdnem 1,3 kWh-nál járunk konkrétan. Nem is gondoltam volna, hogy egy szárítógép többet fog megenni, mint egy mosógép. Na nem baj, még van energiánk. Kicsit szűkösebb területre érkeztünk, de hát még maradt energiánk, akkor miért ne hasznosítsuk ezt a maradék energiát konkrétan egy mosogatógéphez, ami ide be van szépen rejtve. Ne nézzetek nagyon szét, nem is mutatom egyébként csak a mosogatógépet. Na de hogy kell ezt elindítani? Ez itt az igazi kérdés. Ja, hogy ez ilyen nehéz volt. Aha. Oké. Na, hát működünk, az a lényeg. Mi kell még? Kis emlékeztető, hogy 1289 wattórán állunk. Hát, ha látszik. Hát még van. Maradjunk annyiba. Na, volt egy kis öblítő program, ugye hát ott ilyen pár wattok mentek el, amikor már vizet is melegít, azért már 1800 wattot is felszippant. Hát nyilván csak addig, amíg megmelegíti a vizet. Menet közben lejárt egyébként a gép. Hát ki is lett kapcsolva természetesen. Na, lássuk az eredményeket. 39%-on vagyunk. Lássuk az alsót is. 43%, érdekes, most elmászott egy mástuk. Megpróbálom fényt csiholni. Ja. Tudod, ezzel megpróbálok egy kis fényt csiholni. Nem. Igazából elemlámpával. Ma már ez a 26. áramszünet, szó szerint. Szóval, na mindegy, van elemlámpa szerencsére. Ilyen kilowattórára vagyok kíváncsi. Kijött, hát ha látszik, 2,1 kWh 3 óra és 31 perc használat alatt használtuk ezt el, és még van 39%-unk. Na hát akkor folytatjuk ezt a dolgot, viszont most már akkor nem háztartási gépekkel, hanem valami egyébbel, mert hát mostunk, szárítottunk, mosogattunk, mit csináljak még idebent? Hát már egyébet nem tudok csinálni, esetleg főzhetnénk, vagy nem tudom, valamit csinálhatnánk, még valami főzni még lehetne simán valami kis indukciós főzőlappal, vagy akármivel. Viccesnek hangzott, de programváltozás van. Hát nem viszem el azért se az erőművet, ha már egyszerűen nincsen semmi. Semmi kedvünk nincs itt ezen a gáztűz helyen. Hát sötét van, tudom, hogy sötét van, de mit nem tudok villanygyújtni, hát nincs villany. És mit tudjak veletek csinálni? És ez nem vicc, ez valóság gyakorlatilag. Lényeg az, hogy egy kis megyételt akarunk főzni. Megyleves, aki esetleg nem értené, és akkor elindítjuk. És akkor hit. Na, 1300 watt. Mennyien szoktad ezt használni? 900 elég. 800. Á, ezres kell. Tehát 1000 wattos, most per pillanat a dolog. Nézzük csak, hogy állunk. 1100-at veszünk ki. Miért aludt te? Mutassad már. Bár úgyis a felső a mérvadó. Lényegi kör, hogy nem mondjuk jó, hogy bekapcsoltam azt a lámpát, hogy elvapisson itt bennünket. Ezzel az energiával még ki is főzünk. Igaz, hogyha most itt feltenném a pultra ezt a dolgot, akkor még a konyhába világítana gyakorlatilag. Nem ott a fődet világítaná, de hadd főjön. Ott vannak benne megyek, látjátok? Nagyon guszta. Olyan érzésem van, hogy több energiánk van még mindig. Hát most nem fogom a megyet szétfőzni, mert több energiánk van.
teszt kedvéért mindent pedig. Én a teszt kedvéért mindent bevállalok. Mi aztán süt? Szereteztem a kezembe. Mi melegít? Nem csak a GLZ mutat 800-at? Hát mivel a leves meleg. Igen? Ó, hát azt hittem, hogy ez ilyen kamu felvétel, hogy igazából nem is fejű az a leves. Csak egy motor kavargatta ott az alján gyakorlatilag a szét. Megkuromzott. Jó van az. Ilyenkor a legfinomabb. Adj rá izét. Kakaót. Adtam rá kakaót. Adj rá kakaót, tekerd fel 2200 kW-ra. Hadd menjen. Van ott elég a ládába. Nem úgy működik. Adj rá kakaót, van ott elég. Meddig kell főzni? Hát amíg felfőtt. Ezt innen fő fel máma. Dehogy nem. 1000 kW-tal. Tegyél rá 3000 kW-ot. 2400 megawattal is lehet. Úgy látom, hogy így már fél, látod? 1200 watttal már így már valami. Ne vedd le, hát hadd főjön. Dehogy nem, hát az kal is olyan lesz nekem. Dehogy lesz, rajta van a fakanál keresztbe. Az csak nem tud ki. Hát meg nem megy sehova ott, az olyan, mint egy biztonsági őr gyakorlatilag, hogy az ott marad örökre rajta. Nem megy el. Elfő az egész leve, de akkor se jött ki belőle semmi. Nyáriban bánunk, hogy nem ilyen indukciós lapot vettem. Na. Mert nem akartál ilyet venni, azt mondtad, hogy neked rezsó kell. Na, az kész is van. Na. Akkor el lehet zárni? Nagy pirossal. Nagy piros. Ja, még akartad, hogy főjön? Hát, mint hot. Na, mennyink maradt? Sámnyomok gombokat, nem állítom le. 23% még megmaradt. Hát még egy ilyen leves lehetne főzni még mindig. Hát már nem tudom. 2,6 kWh, ami kijött, majdnem 2,7 egészen pontosan. 10 watt mindösszesen hűti magát még egyébként ez a főzőlap. Újra itt vagyunk a stúdióban. Folytassuk ezt a merítés tesztet, ha már egyszer belefogtunk. Ugye maradt még valamennyi százalékunk a tegnapi nap folyamán. Nem egyformán merült a két aksi egyébként, amit így észrevettem. Ráadásul egy kicsit még nyomkodtuk, mert voltak nézelődőim, idézőjelbe. Vendégeim, na de ez nem befolyásol bennünket. Abba, hogy folytassuk a merítés tesztet. Azaz merissük le teljesen. Lényegi kör az az, hogy 2,6 kWh az, ami eddig kijött. Hatásos, nagyon-nagyon fontos. Most egy olyan valamivel fogom fogyasztani belőle a villanyt, ami csak hatásost vesz fel, azaz nincs meddője. Ilyen 1300 watt körül vesz fel, míg elindul, és akkor szépen lelassul. Tehát látható most egyforma a felvett teljesítmény a leadottal. 1203, 1200, itt is 1200-nál járunk. És akkor megnézzük, hogy mennyi lett az össz kivehető teljesítmény, így ilyen vegyes használat mellett, mert ugye itt a meddőt is ki kellett termelni, a mérőnk az pedig lent csak a hatásos energiát méri. Napelem oldalról akár 1200 wattnyi napelemet is rá lehet dobni a készülékre, minden probléma nélkül meg tud vele birkózni. 12 és 60 volt között kell legyen a feszültsége, erre kell ügyeljünk mindenféleképpen a napelemnek, vagy van hozzá ugye saját kábele, és hálózatról is tudjuk tölteni, de akár egyszerre is tölthető hálózatról és napelemről. Természetesen, ha amennyiben egyszerre használjuk a napelemet és a hálózatot, akkor a napelemet fogja előnybe részesíteni. 80%-ig egyébként ilyen 1,2 óra alatt tudna feltöltődni a szabványegység Poutaku nélkül. Poutakuval nyilvánvalóan ez ugye több lesz. Na, csatlakoztattam a hálózatot, most fel fogom kapcsolni. És akkor mindjárt, hogyha elindul, akkor fogjuk látni, hogy milyen teljesítménnyel kezd el tölteni. Meg van engedve neki a maximum egyébként, hogy töltsön maximummal. Majdnem 1500-ig felszaladt. De visszaszabályoz 1400 körülre. Na és akkor most adjunk neki akkor napelemeket is. Kicsit borús az idő, de attól függetlenül, amit kibírunk belőle szedni, azt adjuk már be neki. És akkor lássuk, hogy hogyan alakulnak ezek a dolgok. Meg is jelent itt a sarokban a kis napelemikon.
És akkor kíváncsi vagyok, hogy oszlik meg a teljesítmény. Azt mindjárt megnézzük a fogyasztásmérőn egyébként, hogy meg mint van. Na, bemegy a 1,5 kilowatt egyébként napelemmel együtt, minden probléma nélkül. Látható, hogy spán dolgozik az MPPT. És akkor a 2 egység összesen 3 óra ahhoz, hogy teljesen feltöltődjön, becslés szerint. Tehát akkor ott van ez, hogy valahol 1,5 óra alatt egy darab egységet fel tudja tölteni. Tehát akkor 1500 watt a bemenőnk per pillanat, és a hálózatból 1335 az, ami bemegyen, a többi az a napelemből megy be. Hát sajnos a nap az most nem süt annyira, mint ahogy süthetne, de attól függetlenül a 2 nagyon szépen összedolgozik. Nagyon szépen töltődünk egyébként, ugye az applikációban nagyon szépen látszik is az arány, hogy 644 watt jön be már napelemből, 861 a hálózatból. Ezt vissza is tudom igazolni, hát igen, változik folyamatosan az érték. Itt viszont látjuk, hogy 1 óra és 41 percet töltünk, körülbelül 2 kWh ment bele a hálózatból. Hát a napelemes oldalt meg nem mondom neked, hogy mennyi, de 63%-os a töltöttségünk. Elég jó eredmény egyébként, azért mégiscsak egy 4 kWh-s akkumulátort töltünk. Úgy nézünk ki, hogy 97%-on vagyunk, azt állítja, hogy 6 perc múlva teljesen fel is töltődik a rendszer, és még mindig tölt 1500-zal, ugyanis valamennyit kap a napelemből, valamennyit a hálózatból. Egyébként a teljes töltési időnk 2 óra és 36 perc, ami eddig történt, hát akkor hozzáadjuk azt az 5 percet, 2 óra és 40 perc a pótakúval együtt, és ilyenkor ugye nem lassít le, mivel 2 akut tölt egyszerre. Ugye nyilván, ha csak az alapkészülék lenne, akkor lassítana egy kicsit 80% felett. Gyorsan feltöltődött. Ja, és egyébként ugye a hálózatból vételezett, mindösszesen 3,2 kWh volt, ugyanis végig segített a napelem is, és per pillanat is segít, annak ellenére, hogy olyan vihar van, hogy lassan elviszi a házat rólunk. Az erőmű 2400 wattos inverterrel van szerelve, na most vizsgáljuk meg akkor azt a dolgot, hogy mit mond, hogyha rápattintok úgy kapásból 2400 wattot, igaz, hogy be kell kapcsolni hozzá az invertert is, ahhoz, hogy ez így működőképes legyen. Tehát egy kapásból beterheltük maximumra, és már ott villog is egyébként az overload felirat. Hát nem tudom, hogy mit fog csinálni, hogyha én még elindítok rá valamit. 2900-ig engedte magát túlterhelni, és azonnal letiltott. Na, lássuk, hogy szimplán újraindítom. Igen, és újra is indul magától egyből. Hát nem engedi magát nagyon túlterhelni. Nagyon rövid időre lehet egy kisebb kis impulzust rátenni. Tehát például most ráindítom vissza megint ezt a hősugárzót. Tehát itt-ott 1 másodpercre engedte magát 2900 wattig beterhelni. A 2400 viszont tartja, csak villog az overload. Na de hát nyilván nem is erre való a készülék, hogy ezt tartósan 2400 watt felett járassuk. Jelen állás szerint van napelem csatlakoztatva az erőműhöz, az látható is, hogy input 381 és 370 watt között ugrándozik. Az alkalmazás az valamivel stabilabb értéket mutat egyébként, és azt is látjuk, hogy a napelem oldal egyébként 422 watttal dolgozik. A többi az nem tudom, hogy hol megy veszteségbe, vagy mi lesz vele. A lényeg az viszont, hogy látjuk, hogy mi van. Na most, ami érdekesség, ha most én elindítok egy hősüsit, ami itt egy ilyen 550 wattot kéne, hogy legyen. Hát valahol a 600 és a 550 watt között lesz ez feszültségtől függően. Ilyenkor az input az nullára változik, viszont az alkalmazásban továbbra is látjuk, hogy van bejövő a napelemek felől, napsütés függvényébe, de viszont már az input nullára vált. Tehát ha én kikapcsolom, akkor pedig megint az inputon is megjelenik, aminek meg kell jelenni. Na de nézzünk egy kisebb fogyasztót, most egy forrasztópákát fogok elindítani. Itt ebben az esetben csak a forrasztópákának az energiáját minuszolja le a bejövő teljesítményből. És hogyha a napunk is kisütne rendesen, akkor ugye több wattal is tudnánk tölteni. Tehát nem kell megijedni tőle, hogy itt nullára változik a
kijelző. Az előző tesztből nem derült ki egyébként a valós kapacitásunk, ugyanis olyan dolgokat is használtam róla, aminek van meddő teljesítménye is. Azaz csak a hatásost láttuk, úgyhogy most 100%-ra vagyunk töltve, és most csinálok egy teljes lemerítést rezisztív fogyasztóval, ezáltal kiderítjük a valódi kivehető kapacitást, hogyha olyan dolgokat használunk, ahol nincs ugye meddő, és az inverter hatásfoka is ki fog derülni. Not great, not terrible. A teszt azt eredményezte, hogy most ebben a pillanatban állt meg 3571 wattóra az, ami kijött belőle. Na, akkor szorozzunk egyet. Tehát 3571 osztva ugye a 4000 a névleges. Ez azt jelenti, hogy 89%-os az átalakítási arány, abban az esetben, ha valóban tudja a 4 kWh-át a 2 darab akku. A videó elején jeleztem, hogy ez nem csak egy hordozható erőmű és egy szünetmentes tápegység kombinációja, hanem egy balkonszolár is egyben. Na meg persze zenelejátszó, meg stb. Hát sok mindent tud. Na de nézzük ezt a balkonszolár funkciót, hogy is működik, és hogy működik egyáltalán, mert számomra hihetetlen. Eddig még nem táplált be a készülék, de most kiderítjük, hogy betáplál-e vagy nem. Menjünk a beállításokba, lépjünk a Charging and Discharging Settingsbe, görgessünk fel, és itt van egy ilyen Grid Connected Power. Jelen pillanatban ez 200 watton van, de egyébként ezt mi tudjuk állítani, tehát a csuszkával tudjuk egyébként húzigálni, akár 800 wattra is felvehetjük. És van itt két számláló oldalt, ami egyébként az időt hivatott jegyezni, tehát én megadhatom neki, hogy például legyen nekünk 16 órától, tehát 16 óra 0-tól, mit tudom én, most adjunk meg neki egy kis időintervallumot, hogy 20 óra. Kicsit érdekes itt ezt a dolgot beállítani. De 19 óra is megfelel. A lényeg az, hogy ebbe a tartományba legyünk benne. És azt mondom neki, hogy Grid Switch On. És ebben az esetben azt fogjuk látni, hogy a készülékünk elkezd betáplálni a hálózatba. Magán az alkalmazáson is megjelenik egyébként, ott van 797 watt, na de most én itt a valóságban is tudom mutatni, ott van, hogy majdnem 800 watt, egy pár watt híján. És nézd meg, hogy ez is regisztrálja a 787 wattunkat. És az inverterünk is regisztrálja azt, hogy valóban betáplálás történik. Ugyanis most az a 800 watt nem ebből az inverterből jön, hanem ebből az inverterből betáplálunk. Minden további nélkül. Na de nézzük meg akkor azt a dolgot, hogy ha én esetleg lejjebb veszem ezt a wattértéket, tehát visszalépek a beállításokhoz, egy menet közben piszkálható, és akkor azt mondom neki, hogy mondjuk ne menjen csak 500 wattal. Ebben az esetben szépen lejjebb megy 500 wattra. Itt is leesett 500 wattra. Mivel ez egy sima konnektoros fogyasztásmérő, nála nincsen pozitív-negatív előjel, de ha most idehoznám azt a villanyórát, amivel szoktam egyébként az invertereket tesztelni, ez most P-ra váltana. De először nézzük meg itt a dolgot, hogy immáron már 650 watt kell a szigetből. És természetesen semmi probléma nem történik akkor se, hogyha hirtelen megszakad valami oknál fogva, ugye ezt csak simán be kell dugni, kihúzom, semmi nem történik, nem fog semmi probléma történni, ugyanúgy működik a rendszer tovább, és természetesen nem fog halálra rázni senkit a villany, annak ellenére, hogy kihúztam. Ha visszadugom, akkor újra ott folytatja, ahol abba hagyta. Tehát már indul is szépen a betáplálás. Ott van, már megyen is. Na, hozom a villanyórát. Tehát jelen esetben
Jelen esetben betáplálunk 500 watttal. Ott is láthatjuk, hogy 500 watt, 2 watt híján. Meg látunk egy szép P-t, remélem, hogy látjuk. Nagyon-nagyon reménykedem benne. És most nézzük meg, hogy én menet közben lekapcsolom szépen a funkciót. Mert ugye mi döntjük el, hogy ez most menjen vagy ne menjen. Csak szimplán kikapcsolom. És ide jövök szépen megint a villanyórához. Szépen átvált egyből P pozitívra. Tehát valóban betáplál a készülék, ha kérjük, csak akkor 2 időintervallumot is meg tudunk neki adni. Egyébként most jelen pillanatban már papálja a villanyt, nem pedig befele táplálja, ugyanis most a hálózatból visszatölti azt, amit eddig betápláltunk. Természetesen ez csak egy szimuláció, de alapvetően... Na mi van, ha? Hát lássam már. Nagyon kíváncsi vagyok rá. Kérünk AC-t is. Aha, 10 amperes beállításban vagyunk, természetesen lebegő föld van, ez jelzi is. Tehát 3,6 kWh-t ki tudunk ebből varázsolni. Kimértük, ugye? Halám már. Mégiscsak hajt a kíváncsiság. Megy. Kérlek szépen, megy. Még hozzá 2177 watttal. És állítása szerint 2 óra. Inkább másfél lesz az. Aha, 99 persze korrigált. Feszültséges és semmi, 226 volt, 2,1 kW. Hát ott van az. Na már most az előző tesztből tudjuk egyébként, hogy 150 Wh-val kell számolni. Akkor 3600 osztva 150 Wh-val az körülbelül 24 km plusz. Ez szerintem több, mint amire nekem szükségem lenne, ha mondjuk én nagymamámig akarnák elmenni. Most csak abból indulok ki, hogy 96 km háztól házig, kaputól kapuig szó szerint. Ha én oda elmegyek, akkor pont valamivel 50% alatt leszek, és már vissza utat, már azt nem merem bevállalni gyakorlatilag, viszont ha ezt a ládát magammal viszem, és amíg ott vagyok, csak addig töltök, amit egyébként napelemekből előre feltöltök, akkor már bevállalhatom minden probléma nélkül. Igen, mielőtt leírod, ez csak egy szimuláció természetesen, de működőképes. Minden probléma nélkül. Tehát 2100-2200 watttal azért csak ki lehet hajtani ezt az invertert. Abban nem szabad, hogy beledögöljön, elvégre 2400-as. És ezért van annyi tartalék, hogy kiadná. Előző erőműves tesztben nem próbáltam ki a heggesztést. Hát valaki azóta is kérlel, hogy de próbáljam már ki. Én szerintem egy 2.4-es inverter kevés ahhoz, hogy heggesszünk vele. Na most az egy dolog, hogy itt van egy hegesztő, és remélem egyébként, hogy minden adat rögzítődik normálisan. Igen, látszik szépen az alkalmazásban is. Na tehát a lényeg az, hogy hegeszteni is tudni kell konkrétan. Hát én nem vagyok az a nagy heggesztőmester, bármi hihetetlen. De megpróbálkozom vele, maradjunk annyiba. Na lássuk, hogy egyáltalán tudunk ívet fogni.
én úgy érzem, hogy kevés itt a craft alapvetően, tehát taknyolni lehet vele. Figyelj ide! Működik! Mit nem mondjak, hát működik, érted? Kerékelesen tudtam húzni egy egyenes vonalat, anélkül, hogy megszakadt volna az egész mindenség. De csak szükségheggesztésre alkalmas. Tehát azért ne ezzel akarjál a műhelybe folyamatosan heggeszteni. Egy ennél nagyobb invertert kell választani. Én szerintem legalább 5 kW, hogy legyen benne kakaó. Összességében az erőmű beváltja a hozzáfűzött reményeket, azaz valóban úgy működik, ahogy az meg van írva. Bármilyen háztartási készüléket rá lehet kötni mindenféle gond nélkül, és azért így a Poutaku segítségével, ami ugye névleges 4 kWh-t tesz ki, 3,6-ot tudtunk ugye kiszedni belőle hasznosan. Hát egyébként kibírt egy mosást, egy szárítógépet, egy mosogatógépet, és még egy levest is meg tudtam róla főzni, és aztán még tudtunk róla még heggeszteni is, de hát a heggesztés azt már máskor csináltam meg természetesen. Most képzeljük el ezt a dolgot, hogy mondjuk adunk neki 1200 wattnyi napelemet, és közben még töltőtet is a készülék napközben. Hát minden probléma nélkül egy teljes értékű 2400 wattos szigetüzemet kapunk, ami 1200 watt napelemmel táplálható meg. Úgyhogy ez nekem nagyon-nagyon tetszik. A hordozhatóságát tekintve kicsit problémás, mert hogyha te ezt így el akarod vinni, hát azért abba bele kell kapaszkodni rendesen. Tehát az 50 kilót így nem cipelget az ember nagyon szívesen, de ameddig csak le van téve egy helybe, addig tök mindegy, hogy mennyi az annyi. Amennyiben mondjuk meg nagyon hordozni akarod, ugye akkor el lehet vinni csak a alaprészt, meg az invertert, és akkor már sokkal könnyebbé válik a dolog. De ha még ez még nagyon sok, és nincs szükségünk 230 voltra, az invertert le tudjuk választani róla, az plusz súly, és már a középső főegységünk marad csak meg, ami még könnyebb. Ebben az esetben viszont már csak ugye az USB-k fognak működni, a zenelejátszás, és maga a 12 vagy 24 voltos kimenetek. Töltés ebben az esetben is lehetséges, ugyanis ide előre is hagytak egy DC inputot, itt ebben az esetben 12 és 60 volt között kell biztosítsunk, a készüléknek maximum 300 wattot. Tehát, hogyha egy akúval bővítjük ki, akkor sem fog többet tenni 300 wattnál, ha meg napelemet kötünk rá, akkor is 300 fog maximum bemenni. A napsütés függvényében természetesen. Hát az csak a habatortán egyébként, hogy még betáplálni is tud. Hát Magyarországon ez pont, hogy nem kihasználható ez a betáplálós díj, viszont ígérik nálunk is, hogy majd egyszer valamikor lesz majd olyan, hogy sávos díjszabás, és képzeljük el azt a szituációt, hogy mondjuk napközben feltöltődik az akunk, és mi beállítjuk neki az időpontot, hogy este 6 órától, vagy mit tudom én, legyen este 7 órától, egészen este 8 óráig tápláljon be 800 watttal. Azaz azt az energiát, amit betöltöttünk napelemből, azt drágán tudjuk eladni. Ugye, hát nyilván olyan időszakban kell eladni, amikor drága a villany, nem akkor, mikor olcsó. De nálunk ez még egy darabig még nem lesz, viszont a Unióban ilyen lehetőségek már vannak, tudomásom szerint legalábbis, vagy legalábbis lesznek, ahol még nincs is, és remélem, hogy nálunk is lesz majd egyszer valamikor. Hát a beüzemelés az nagyon-nagyon egyszerű, és a használat is nagyon-nagyon egyszerű, tehát simán el tudnám képzelni azt a dolgot, hogy csak legyen egy ilyen valami ott, és gyakorlatilag erről menjen a mosógép, a mosogatógép, a szárítógép, stb. Minden probléma nélkül. Az összes többit meg mondjuk vesszük, hogy ne legyen az, hogy nem vettünk semmit. Mert nyilván mindent egyszerre amúgy se tudná rákötni. Ez egyértelmű. Viszont ha csak ezt a pár fogyasztót váltott ki, hónap végére azért elég tetemes kilowattóra mennyiséget lehet megspórolni. Na de most a megtérülésben annyira nem menjünk bele, ezt mindenkinek saját véleménye, hogy ki mit szán rá a dologra. Ez egy ilyen készülék, nekem nagyon-nagyon tetszett, amennyiben nektek is tetszett a teszt, akkor nyugodtan dobhattok egy lájkot, vagy egy hype-ot, ahogy tetszik, a következő videóig is. Na csá!